az irodalmunk nagyjai pontosan tudták, Pirinszky úgy fogalmazta meg, hogy a hazát csak részvéttel lehet szeretni. Sőt, lehet úgy mondta, hogy csak részvéttel szabad szeretni. Részvéttel szeretni, az a szeretetnek a leggyöngédebb, a legfinomabb, a legodaadóbb, a legszebb vonulata, hogy így mondjam. A hazát csak így szabad szeretni, következésképpen a fajtánkat is. Na most az történt, hogy azok a kínai nők, akik a hunoknak gyermeket szültek, nyilvánvaló, hogy egyetlen nyelvre tudták megtanítani a gyerekeket, amit ismertek, a kínai nyelvre. 2 generációba telt, 2 generációba. Míg az így felnövő hunok már selyemruhába jártak. Kínai zenét hallgattak. Ugye korábban minden nomád népnek az volt az alapvetése, minden férfinak 7 felmenője nevét tudni kellett. Kik voltak, hol harcoltak, milyen hőstettet hajtottak végre. 2 nemzedék alatt elfelejtették. Ez úgy hangzik, mint egy példabeszéd, de megtörtént. Polgári Mulató. Érték a felszín alatt. Szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Polgári Mulatóban. Hát nagyon szépen köszönünk a kultúrára, úgyis kevés idő szentel ma, főleg most, hogy komoly választások elébe állunk. Az emberek általában többségében inkább a politika érdekli, ami érthető is. De azért mi a kultúrára is szentelünk időt ma este. Szerintem izgalmas eseménynek nézünk elébe. Át is adom a szót Laci barátomnak, bátyámnak, hogy kezdje el az előadást. Köszönöm nagy tisztelettel. Köszönöm, hát jó estét kívánok! Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Hát Marci azt mondta, hogy itt a politikáról kevésbé lesz szó, mert ugye kultúra területén ennyire nem rossz a helyzet, ezt kell mondjam, mert nagyon-nagyon szoros, és a vártnál, vagy amennyire gondoljuk, jóval szorosabb összefüggés lesz a politika bizonyos vetületei, vagy mondjuk így, hogy a másik oldalnak a ideológiai, eszmei, tudati, befolyásolási törekvései, és a közvetlen politikai történések között, mert amiről szó lesz, ami ennek az estének a címe az ellopott hőseink, az nagyon is ebbe az irányba mutat. Először is szeretnék emlékeztetni egy nem régen elhunyt kitűnő emberünkre, talán sokan emlékeznek erre a nagyszerű filozófus újságíróra, akit úgy hívtak, hogy Nagy Ervin. Nagy Ervin nagyszerű ember volt, jó néhányan ismerhettük, a Magyar Hírlapba írt, elsősorban sokkal több könyve is megjelent. Tragikusan fiatalon, ha jól tudom, 47 évesen hunyt el, most már több mint egy éve, és neki kerítettem én elő egy, majdnem így mondom, hogy a mostani estét megelőlegező vagy fölvezető cikkét, amit nem fogok felolvasni, de egyrészt idézek belőle, másrészt a mi kiinduló pontunkat szolgáltatja. Ez az írás 2018-ban jelent meg Nagy Ervin tollából, aki nem csak ragyogó tollú szerző volt, hanem olyan gondolkodó, akinek a gondolatait, akinek a szempontjait nagyon is figyelembe kell venni. Tehát arra kell figyelni, hogy honnan indul és tulajdonképpen miről is beszél, a mi legtémább témánkról beszél Nagy Ervin. Az a címe az írásnak, hogy megölnétek a hőseinket? És ő rögtön meg is válaszolja, hogy igen, arra törekedtek, hogy megöljétek a hőseinket. Ez egy folyamatos, tudatos, egyébként nem csak Magyarországra jellemző, hanem nemzetközi szintű törekvésnek, tendenciának a része, amit ő a liberalizmus irányzatával magyaráz, de ennél sokkal többről van szó, mert ez az erkölcs, a történelem, és nem utolsó sorban a közösség, a mindenkori közösségi tudat elleni nagyon aljas, nagyon átgondolt, nagyon precízen kidolgozott támadás. Tehát itt egy olyan eszmei, majdnem így mondom, offenzíváról van szó, ami nem tegnapi keletű, ami tulajdonképpen, most hogy a magyar vonatkozásokra áttérjek, Magyarországon különösen, hogy így mondjam, penetráns múltra tekint vissza, és én egyetlen egy dolgot idézek kiinduló pontnak, hogy több mint 50 évvel ezelőtt, egészen pontosan 55 esztendeje, I.S. Gyulával készítettek egy interjút, az volt a cím, hogy Nagyírók műhelyében, Déri Tiborral és I.S. Gyulával készítettek interjút, és ebben I.S. Gyula 1971-ben nem restelte kimondani, hogy hát nem így fogalmazott szó szerint, ez volt a lényege, hogy az egyik fő baj, vagy az egyik legnagyobb nehézség az, hogy van egy szemlélet, amely nem szereti a magyarságot.
Hát ez egy finom kifejezése annak, hogy van egy szemlélet, amely nem csak hogy nem szereti a magyarságot, hanem gyűlöli, és kifejezetten olyan mértékig van ellenszemvel iránta, hogy folyamatosan ellene van. Tehát minden törekvése arra irányul, hogy a magyarság tudati fejlődése ennek az általános tendenciának a tükrében, az lehetőleg úgy kalapácsolódjék vissza a földbe, és ez vonatkozik a hőseink megítélésére épp úgy, mint általában az egész magyarság szemléletre. Ne felejtsük el, ez a szó, ha visszaemlékeznek, hogy körülbelül mikortól használják, hogy magyarkodik. És hogyha megnézzük, hogy mondjuk valaki Spanyolországban spanyol tánca spanyolkodik, van ilyen szó? Németkedik. Ilyen szó csak nálunk van, nem véletlenül. Tehát ez a fajta nemzetközi tendencia Magyarországon különösen erős, és ez a hőseink, mondjam így, hogy folyamatos meggyilkolási kísérletével párhuzamosan ezt a fajta nagyon tudatos, nagyon átgondolt, hangsúlyozom, nagyon rafinált tendenciát érvényesíti. Erről egyébként csak ez az egy, amit idézni akarok, olyan célzattal folyik, amit Nagy Ervin úgy fogalmazott meg, hogy itt minden tiszteletet sútba dobva ezzel korlátlannak kívánják tenni, ez a hivatalos szöveg, az egyén autonómiáját úgymond, és ezzel a nemzet, a család, vagy bármilyen más közösség, és ennek a normáit megtestesítő hősöket akarják megölni. Tehát a hősök megölése az nagyon is szoros összefüggésben van a nemzet, a család, mindenfajta közösségi szemléletnek a mondjam így, hogy megölésével, vagy az elhomályosításával, és ezzel párhuzamosan ez tulajdonképpen egyik végkövetkeztetése, de nagyon fontos végkövetkeztetése Nagy Ervinnek, és mi innen tudunk tulajdonképpen indulni, hogy ő azt mondja, hogy a hősök legyilkolása, most ebbe a totalitásba, hogy az előbb mondtam, ma is tudatosan zajló folyamat, szép lassan lejáratnak mindent és mindenkit a tömegkommunikáció eszközeivel. A régi hősökkel már elbántak, hát tudjuk, hogy ugye Dugovics Titus nem is létezett. Azt is elmondják, hogy ugye Hunyadi Mátyásról, ezt egyébként ő is nagyon szépen idézi, hogy Hunyadi Mátyás egy piperkőc és hiú diktátor volt, Kossuth egyébként a lopott, csalt, hazudott, akárcsak a Fidesz, természetesen. Petőfi nagy duhaj volt, megbízhatatlan volt, iszákos, hőbörgő, és szép lassan sorba lehet menni, sőt, egyébként Szent István meg egy véreskezű gyilkos, hát ezt nem is mondtam, aki természetesen kiírtott mindenkit, aki ellenállt neki. Lehetne folytatni a sort, eljutunk a máig. És a végkövetkeztetés, ahogy az előbb mondtam, így szépen a helyükre lehet csempészni azokat hát ő azt mondja, hogy celebeket, mindenkit, aminek értelmében emeszt a másikat, a közösséget, bennünket, ha úgy tetszik, el lehet pusztítani. És a legutolsó következtetés, ez folyik ma Európa minden országába. Ha én hozzáteszem, hogy Magyarországon különösen, az most egy más kérdés, de a lényeg az, hogy Európa minden országába ezzel állunk szembe, hogyha ezzel mi védekezésképp szembe helyezzük, nem akármilyen cselekedetként a mellettem ülő kedves barátom Bám úrnak a Hunyadiát, akkor Hunyadi önmagában, de általában ez a fajta szemlélet, ez a tendencia, ez azt jelenti, hogy fölvettük a kesztyűt, mert föl kell venni a kesztyűt. Ennek következtében szembe kell helyezkedni ezzel a tendenciával, ez egy harc, nem mai keletű, ez keményen folyik, itt tartunk most, de tulajdonképpen, ha egy helyzetjelentést kellene kérnem tőled kiinduló pontként az előbb elmondottak tükrébe, akkor hogyan kezdenéd? Üdvözlöm Önöket! Hát köszönöm a alapos felvezetést. Azzal kezdeném, hogy való igaz, nem magyar jelenségről van szó. Mi 4-5 évtizedben ezt megszenvedtük. Az úgynevezett szocialista évtizedekben a kultúrpolitika arról szólt, hogy ezt a lehető legeredményesebben végbe vigyék. Paradox módon a nyugati kultúrkörben a Vogue és egyéb jelenségek most erre még rátesznek egy lapáttal. 2 példát hadd mondjak, picit alátámasztva a Laci által idézetteket. Az egyik, én azért alaposan utána néztem annak idején, hogy lehet az, hogy hosszú ideig nem készültek olyan történelmi filmek, amelyek közérdeklődésre tartatnak számot. Mindannyiunknak szerintem a példaképe, vagy a esztétikai és sok szempontból az etalonja a Várkonyi Zoltán által készített
történelmi filmkészítés. Ami világszínvonalú volt, akkor is mondhatta volna bárki, hogy hát mi nem tudunk ilyet, nagyon drága, de tudunk. Várkonyi Zoltánnak ezt lehetővé tették, azért, mert ő egy kommunista ember volt, és azt mondta, hogy szükség van ilyen filmekre. Nagyon-nagyon nagy ellenkezésbe botlott. Ha elolvassák az 1960-as években született kritikákat, azt látják, hogy közutálatnak örvendett ez a fajta törekvés. Tehát a kulturális elit mélyen elítélte Várkonyi Zoltánt, hogy miért kell ilyen filmeket készíteni. És minden alkalmat megragadtak, hogy belekössenek a legapróbb módon is, tehát hogy a karóra van a török katona kezén, és stb. Szóval ezt cikizték tudatosan. Persze, hát az eszközök ugyanazok, a gúnytárgyává tenni valamit, az értetlenkedés, stb. De én találtam egy izgalmas feljegyzést Bibó Istvántól, akit sokan sokra tartanak, aki egy nagyon érdekes gondolatmenetben arról beszélt, hogy kellene egy Hunyadi film Magyarországon. Nagyon nagy szükség lenne rá. És nem szó szerint idézem, a következőket mondta, és ez benne van a mindenféle gyűjteményes kötetben, ami az ő gondolatait gyűjti egybe. A következőt gondolta ő erről, hogy egy dologra kell nagyon vigyázni, ha készül egy Hunyadi film, hogy ne hangsúlyozzuk, hogy ő magyar volt. Sőt, ha lehet, azt hangsúlyozzuk, hogy nem volt az. Gondoskodjanak arról a filmben, hogy görög, vagy ortodox módon vesse a keresztet, hiszen román. Ami azért érdekes, mert Hunyadi János egy katolikus főúr volt, tehát ez nem kérdés. Leírja azt, hogy figyeljünk arra a készülő filmben, hogy ő folyamatosan nem magyar nyelven beszéljen. És hogyha készül egy ilyen produkció, akkor derüljön ki, hogy nem neki van igazán nimbusza, hanem, most meg fogsz lepődni, a cseh kormányzónak, Podjebrád Györgynek, mert ő milyen nagy alak volt. Ezt gondolta Bibó István. És hogy egy másik példát mondjak, ami talán alátámasztja, hogy ez nem magyar jelenség, lengyel barátainkra hagy utaljak. A lengyel nemzeti mitológia nagyon sokrétű. Tekintettel arra, hogy a második világháborúban ugye két hatalom pusztította őket, a náci Németország és a sztálini Szovjetunió, ezért egy nagyon furcsa mitológiát építettek föl, de ha előhívjuk történelmi emlékeinkből a világháború kitörésének időszakát, tehát amit hivatalosan ennek tartunk, nem tudom, hogy a Westerplatte kifejezés mit mond önöknek, amikor a hitleri német hadsereg lerohanta a Wehrmacht Lengyelországot, akkor ez a Danzig környékén, a Westerplatte egy erőd, ott az északi területen, és a Westerplatte lengyel védői meglehetősen és váratlanul vitéz módon védekeztek. Tehát a Wehrmacht nem tudta gyorsan lerohanni ezt a kis lengyel koridort, és amikor a lengyel nemzet küzdött a túlélésért, és nyugatról a németek, keletről a sztálini szovjet haderő nyomult be a területeikre, akkor amíg működött még lengyel híradás, akkor minden hírt úgy kezdtek, hogy a Westerplatte még tartja magát. És ez a lengyel nemzetnek, aki még tudott rádiót hallgatni, erőt adott, hogy akkor még a katonáink harcban állnak. Na most ez értelemszerűen a lengyel nemzet tudatnak egy fontos építőkövévé vált, mert az a néhány száz lengyel katona szó elképesztő bátran és hősiesen védelmezte ezt az erődöt. És képzeld el, hogy talán a 60-as években erről készült egy lengyel film, Westerplatte címen, meglepő módon, és heroikusan ábrázolta ezt a heroikus eseménysort. Nagyon megrázó film, szerintem hiteles film, és arról szól, hogy ezek az emberek, ezek a lengyel katonák a győzelem minden esélye nélkül az utolsó töltényig harcolnak, mert úgy gondolják, hogy ők lengyel területet védenek. Most tegyünk mindent félre, hogy Danzig német város volt, tehát nem teljesen igazságos volt ez egy dolog. Lengyel szempontból ez nem kérdés. És képzeld el, hogy a 2000-es évek elején készítettek a lengyelek egy remake-et ebből a Westerplatte filmből.
És én nagyon vártam ezt a filmet, mert tudom, hogy a lengyeleknek ez mennyire fontos építőköve a mítoszaiknak, és megdöbbentem. A film arról szólt, hogy mekkora felelőtlen idióta volt ez a parancsnok, aki vezette ezeket a katonákat. Mert hiszen semmi értelme nem volt harcolni. Hát a Wehrmacht ellen miért kellett 247 lengyel katonának fölöslegesen meghalni? Ez döbbenten néztem ezt a filmet, és tulajdonképpen akkor esett le, hogy az egész világon ugyanezt történik. És ez egy soha össze nem egyeztethető és ki nem békíthető gondolkodásmódot takar. A kettőben van logika, mert ha így nézzük, valójában, hogy mondjam, pusztán a matematika alapján tényleg értelmetlen volt a harc, hiszen mindenki tudta, hogy le fogják őket gyűrni, ez csak napok kérdése. Na de hát a dolog nem matematika kérdés. Ezt a magyar történelem bebizonyította, hogy ha mi mindig azt számogattuk volna, hogy az ellenfeleink milyen túlerőben vannak, akkor egyetlen csatát nem biztos, hogy meg tudtunk volna vívni. És ez a film is sikeres volt bizonyos szempontból, egy új generáció úgy nézte meg, hogy tényleg. Na most ez a mítoszrombolásnak a minősített esete. És szerintem ez azért nagyon fontos, mert bár szólnak érvek, mondjuk, igen, de hogy pontosan a magyar történelem hasonlatosan a lengyelhez bővelkedik olyan eseményekbe, ami racionálisan nem magyarázható meg. A levert szabadságharcokból kisarjadó továbblépés. És hát tényleg de elvezzünk politikai vizekre, ezért nem tudok mit kezdeni semmiféle olyan megközelítéssel, hogy nincs értelme azoknak a harcoknak, 56-nak ne lenne értelme. Hát matematikailag ki gondolja azt, hogy a vörös hadsereggel az a néhány pesti srác eredményesen harcol. De a nemzeti büszkeségünk és mindaz, amit a magyarság képvisel, az megtestesül 1848-ban, 1956-ban. Tehát ez nem racionális megközelítés kérdése, és itt van egy fontos dolog, amit szerintem érdemes tisztázni, hogy a mítoszok. Ugye említetted Dugó és Titus nevét. Szóval a helyzet az, hogy minden nemzet a föld kerekén, bármelyik kontinensen él, a mítoszaiból él. A mítoszaiból építkezik. Legyen ez bármi, teljesen mindegy, hogy mi. És hogyha valaki megpróbálja a mítoszaitól megfosztani, akkor normális helyeken azt, hogy mondjam, nagyon záros határidőn belül eltanácsolják mindentől. Ugyanis tisztába kell azt tenni, hogy a mítoszról mindenki jó esetben tudja, hogy mítosz. És akkor itt hagy hozzak be egy másik, mert ugye kultúráról beszélünk, filmről, irodalomról. Az elmúlt x évtizedben azért a magyar tudomány is fölzárkózott ehhez a folyamathoz, és a mai napig látjuk annak a következményét, hogy a magyar történészek javarésze tulajdonképpen abban érdekelt, hogy megfossza. Ha még csak a mítoszoktól fosztaná meg, nem lenne baj. A probléma az, hogy mindig átesnek a ló másik oldalára. És tulajdonképpen nekem úgy tűnik, és tisztelet a kivételnek, hogy a magyar történészeknek egy igen jelentős hányada, mintha román, vagy szlovák, vagy nem tudom milyen álláspont. Tehát mintha az ellenségeink álláspontját képviselni. Mi nem voltunk annyian, mi sokkal többen voltunk, az ellenség nem volt az olyan nagy dolog, és a győzelmeink, a hőseink, minden, ami arra alkalmas, hogy építkezhessünk belőle, annak az elvétele, az már rég túl van azon, hogy most amúgy tényleg a plusz mítosztól fosszuk meg, és tegyük a történelmi szempontból rendbe, ez már az ellenkező véglet. Igen, hát pont a történészeket akartam mondani, mert ugye mi itt a kultúrát mondjuk elsősorban, de itt egy olyan sokrétű, olyan sok területről támadó jelenségről van szó, aminek a történelem egyik része, de egyébként bármilyen más területet mondunk, mert mindjárt fogok mondani egy-két példát, akkor azt láthatjuk, hogy bárhol, bárki magyar részről úgy kicsit ki akarja dugni a fejét, úgy fel akar emelkedni, úgy körül akar nézni olyan, egy kicsit, nem mondom, hogy büszkén, büszkébben,
akkor abban a pillanatban, mint hogyha megnyomnánk egy gombot, figyeljék meg, egy mechanizmus. Megnyomunk egy gombot, megjelenik, mint egy gépezet, egy kalapács, és az rögtön vissza a kalapács, mész vissza. Körülbelül ezzel, és ez egy nagyon következetes, majdnem azt mondom, hogy automatizmusként működő mechanizmus, és ez minden területén érvényesül. Nézzük meg azt, hogyha bárhol bármilyen magyar eredmény születik. Futballtól kezdve el lehet kezdeni a példát. Tehát nem volt soha olyan jó az aranycsapattól kezdve Alberten keresztül Marco Rossiék korábbi egyébként jelentős sikereiig ez megtörtént, és innentől el tudunk jutni a legnagyobb történelmi eseményekig 1956-tal bezárólag, de egyébként ez mindenre érvényes. Na most visszakanyarodva I. és Gyulára, a dolog alapvetően szemléleti jellegű. Tehát mitől van az, hogy tulajdonképpen egy olyan tartós, nem az van, hogy nem csak az, amit így és finoman fogalmazott, hogy nem szeretik a magyarságot, hanem tulajdonképpen gyűlölik, tehát tulajdonképpen tényleg mintha a szomszédaink lennének, akiknek más okaik és más történelmi hátterük van arra, hogy ne rajongjanak értünk, tehát a román ellenszenv irányunkba, az miért volna ugyanolyan, mint annak a történésznek, aki, ezt személyes példából is tudom mondani, amikor én merészeltem a Rongyos Gárdával foglalkozni, hát hogy én mit kaptam, azt ne feszegessük, ezt a János te jól tudod. Na most pedig az nem román volt, akitől kaptam többe, egyik sem román volt. Azok ugyanolyan magyar állampolgárok voltak, hogy magyar származásúak voltak, mint mi. Tehát ebből következően itt alapvetően egy szemléleti, hozzáteszem, érzelmi viszonyról van szó. És egyetlen egy dolgot mondok, azért a költőink, az irodalmunk nagyjai pontosan tudták, Pilinszky úgy fogalmazta meg, hogy a hazát csak részvéttel lehet szeretni. Sőt, lehet úgy mondta, hogy csak részvéttel szabad szeretni. Részvéttel szeretni, az a szeretetnek a leggyöngédebb, a legfinomabb, a legodaadóbb, a legszebb vonulata, hogy így mondjam. A hazát csak így szabad szeretni, következésképpen a fajtánkat is. Akinél ez nincs meg, sőt az ellenkezője van meg, ott olyan mély lélektani okokat kell keresni, aztán most jutunk el, és most azért mondom, hogy hagyjuk a szomszédainkat, mert a szomszédainknak a történelmi okokat többé-kevésbé meg lehet magyarázni. Ennek vannak különböző történelmileg megfogható okai. De itt Magyarországon van egy olyan szemléletmód, és ez a fajta dolog érvényesül konzekvensen, ami ugyanezt eredményezi. Na most itt a probléma szerintem. Szerintem nem feladatunk megérteni ennek a gondolkodásnak a mozgatórugóit, de néha fölsejlik. Hát a frusztráltságban mögötte mindenképpen, nem? Van egy olyasfajta megközelítés, hogy minden rossz abból táplálkozik, hogy túl büszkék vagyunk arra, akik vagyunk. Hogy a múltunkra, a történelmünkre, és ez káros, mert ez negatív irányba viszel egy társadalmat, ezért azok, akik így gondolkodnak, úgy érzik, hogy ezt kell visszanyom. Ahogy mondod, így a kalapáccsal vissza. Ha említhetek egy példát erre, ha már, akkor térjünk vissza a szegény Dugovics Titusra. Annak idején szerintem a hadtörténeti közleményekben jelent meg az a tanulmányt, ami nagyon izgalmas volt. Arról szólt, hogy ugye tudjuk ki Dugovics Titus, tehát a nándorfehérvári hős, akinek a hős tette, amikor magával rántja a mélybe azt a török katonát, aki kitűzni készül az iszlám zászlaját. Ez pszichológiai szempontból egy sorsdöntő pillanata volt ennek az ütközetnek. És ebben a tanulmányban egészen szépen, logikusan fölépítve azt olvashattuk, hogy ez a név, hogy Dugovics Titus, ez ugye fantazmagória. Ez a Dugovics családnak az oklevélhamisítása révén került be a köztudatba, és az egész magyar társadalom ezt átvette. Tehát a Dugovics családnak egy leszármazottja hamisítatott egy oklevelet, amiben egy Mátyás király által adott birtok adomány magyarázatába szerepelt ez, hogy azért kapja a család ezt a felvidéki két falut, mert az ő édesapjuk, Ama Titus volt az, aki Nándorfehérvár falain ezt a hőstettet végbe. A név sehol nem szerepelt korábban, tehát se Bonfininél nincs. Na most itt jön az, amiről beszélünk, hogy ez szerintem rendben van. Tehát engem, megmondom őszintén, az, hogy nem így hívták, különösebben nem zavar. De jött ugyanebben a tanulmányban a következő gondolat, egy merész logikai ugrással, hogy na most, hogyha nem hívták Dugovics Titusnak, akkor
akkor joggal gondolhatjuk, hogy meg sem történt az eset, amit Bonfini leír. És itt már nem tudok másra gondolni, mint arra a kényszeres és görcsös törekvésre, hogy akkor ezt vegyük el. Tehát ez ne legyen, mert hiszen ha nem így hívták, akkor miért történt ez meg tulajdonképpen? És bármilyen érvet hozol föl ellene, hogy de hát srácok, álljunk meg, hát Bonfini leírja, és Bonfini volt talán az egyetlen olyan krónikás, aki még beszélhetett veterán hunyadi katonákkal. Tehát ő még találkozhatott olyan emberekkel, akik ott voltak a falon. Ők se tudták a nevét ennek a harcosnak, aki ezt a hőstetet végbevitte, de már akkor a kényszeres szándék ott van, hogy akkor nem történt meg. És akkor jön a többi, és egyébként is Szabács ostrománál is volt valami hasonló. Lehet, hogy arra gondolt. Meg hát, és erre én azt mondom, hogy ez valószínűleg minden ostromnál megtörténhetett, de maga az alátámasztatlan és semmivel nem igazolható törekvés, hogy nem volt ilyen, ez azért feltűnő. Ugyanez volt egy hunyadi konferencia, amit a Magyarságkutató Intézet szervezett jó pár évvel ezelőtt, és ott döbbenten hallgattam egy magyar történészt, aki a nagy 1456-os ostromról beszélt, és hát megint a szemléletet szeretném középpontba állítani. Ugye azt pontosan tudjuk, hogy a résztvevő harcolók, tehát a két oldalnak a létszáma exakt módon nem megállapítható. A korabeli források ellentmondásosak, és nyilvánvaló, hogy a keresztény források igyekeznek túlbecsülni a török hadsereg létszámát, és általában úgy van ez, hogy a mieinkét tehát hogy annál hősiesebbnek tűnjön a kivívott győzelem. Vagy annál magyarázhatóbb legyen az elszenvedett vereség. Na most a korabeli források, nem tudom, 150 000-től 400 000 főig satszolják meg a török hadsereg létszámát. Hát a magyart azt viszonylag egyébként exakt módon be lehet lőni, mert tudjuk, hogy kb. 8-10 000 védő volt, meg Kapisztrán atya hozott 20-24 000 ugye kiképzetlen parasztembert. Nem is ez az érdekes, hanem a törökök létszáma. És ez a magyar történész egy bámulatos okfejtéssel el tudott oda jutni, hogy szerinte a törökök nem lehettek többen 30 000-nél. És én megkérdeztem, hogy ez egy nagyon merész lépés a 150-400 000-től így visszafelé, hogy mire tudjuk ezt, tehát hogy miért gondolja ezt. És nagyon érdekes dolgot mondott, azt mondta, hogy a jóval későbbi 1521-es ostromnál van 5 forrásunk, és abból az egyik azt írja, hogy csak 45 000 voltak a törökök. És? Hát, hogy akkor ki tudja, lehet, hogy 1456-ban se voltak olyan sokan. Értik a masszív és megkérdőjelezhetetlen logikát? De mondom, de hát ez kb. Olyan, mintha azt mondanánk, hogy Paszkievics tábornok 1849-ben, nem tudom, ennyi katonával jött, akkor az első világháborúban se lehetett több. Meg kb. Annyi idő választja el a két eseményt egymást. Tehát szerintem teljesen logikátlan, légből kapott, semmivel alá nem támasztható, viszont ami szembetűnő, az a görcsös igyekezet, hogy jelen esetben Hunyadi János győzelmét eljelentéktelenítsék. És akkor, mikor azt a kérdést föltesszük ilyenkor, hogy szerinted, kedves barátom, létezik olyan, hogy egy ostromsereg kisebb létszámú, mint az ostromlott sereg? Mert ilyen a világtörténelemben nem nagyon volt. Akkor az a válasz, hogy valószínűleg itt ez történt. Nem tehát még egyszer mondom, én sok mindent kénytelen vagyok elfogadni, ha exakt módon az bizonyítható. És bocsánat, még egy példát hadd mondjak, bár ebben ez nagy vitákat szokott kelteni, de én ide sorolom. A legendáink és a történelmi igazodó pontjaink egyike Petőfi, ugye már említetted, hogy kötekedő volt, mit mondtál? És duhaj. Duhaj. Egy ilyen elviselhetetlen pasas, szóval egy ilyen krakéler pasi. Igen. Na most hőbörgő. hát itt van Petőfi halála, ami szerintem a nemzeti legendáriumnak az egyik legszebb része. Megírta, hogy a szabadságért és szerelemért meghalni az egy üdvös dolog. És a nemzeti legendárium ugye úgy tartja, hogy ő Segesváron a cári orosz hadsereggel, tehát ott megölték.
De még úgy, ahogy elfogadható bizonyítékok is vannak, ugye a helyte osztrák tábor, vagy osztrák orvosnak, szemtanúk, akik elég meggyőző tanúvallomások, nem tökéletes, de azért elgondolkodható. Nincsen megdönthetetlen bizonyíték erre, de a szemtanúk állítása többé-kevésbé ezt igazolja. Most itt jön az én problémám. Tehát, hogy van egy költőnk, aki nagyon fiatalon az életét áldozza. És akkor jön valaki, és azt mondja, hogy ezt dobjuk ki. Mert sokkal valószínűbb, hogy Petőfi Sándort elvitték, nem tudom, Szibériába, és idős korában egy orosz matróna mellett halkonzervet evett, és cirilbetűs orosz verseket írt. Ugye ez a... És amikor megkérdezik, hogy de ezt hogy képzel, te hogy el tudod képzelni? Na most az élet sok mindent tud produkálni, csak nem is, tehát még azt is el tudom képzelni, hogy mindig voltak legendák, hogy él, ezt tudjuk. De a görcsös igyekezetet nem értem, és ez miért jó? Miért kell ezt a legendát? És erre szoktam azt mondani, hogy ha valaki kézzelfogható, megdönthetetlen bizonyítékot hoz arra, hogy Alexander Petrovics valóban cirilbetűs verseket írt öreg korában, és elfelejtette a magyar hazáját, meg mindent Szendrei Júliát, mindent elfelejtett, bocsánat, én ezt nem hiszem. Nem tudom elképzelni. De hogy miért kell erőszakosan bevinni valamit a köztudatba, ami se bizonyítékunk nincs, és őszintén szóval minden ellene szól. Nyilván, hogy a végleges züllesztés, vagy bomlasztás, vagy a hatalom végső megszerzése ügyében, hiszen nagyon jól tudjuk, sok példa van rá, hogy egy tudat nélküli, tudatát vesztett, tudatát meggyöngít, azt csinálsz, amit akarsz, tehát tulajdonképpen hatalmi, vagy rejtett hatalmi célokat és rátelepedési célokat szolgál ez a törekvés. Még Petőfire egy icipicit visszatérve, van egy kitűnő közös barátunk, egy írócsoportban vagyunk, a Bene Zoli, aki megírta azt egy fantázia írásában, hogy Jókai, egy fantázia játék, elmegy Ausztráliába, és mit tesz Isten előtt Ausztráliában, ott megkeresi az ottani magyarokat, és találkozik menet közben Petőfivel, és mondja, hogy te élsz, Sándor? Hát azt mondja, mondtak minden hülyeséget, hogy addig feltartom, addig mesélem. Szibériába mentem, még mindenfajta marhaságok vannak, de tulajdonképpen velem egész más történt időközben, és most Isztambulba kerültem, és így találkoztunk, és ugye elviszi magával Petőfi, de innentől már nem érdekes a történet, és utána egy mindent jövő ausztráliai homokvihar jön, amiből Jókai megmenekül, és utána úgy zárul a történet, hogy Petőfiről azóta se tudunk semmit, mert a hősök megmaradnak hősöknek. A hősöknek meg kell maradni hősöknek. Nem Szibéria, nem is Ausztrália, hanem volt egy ilyen intermezzo. Petőfi elmondja nekünk, hogy egy francot volt, ami hagyjátok ezeket a marhaságokat. A hősök megmaradnak hősöknek. Tehát ennyit erről. Na most az általános sík, amire majd most, ha János visszajön, akkor már a zárás felé koncentrálva megpróbálunk ebbe az irányba fordulni. Ez az az általánosítás, hogy tulajdonképpen ez a tendencia mennyi mindenféle más formában is jelentkezik. Hát nem tudom, megfigyelték, hogy tulajdonképpen semmi nem létezik. Semmi nincs. Ilyen, hogy néplélektan, ilyen nincs, ez nekem nagyon komoly, mert mi az, hogy néplélektan? Mivel foglalkozol? Van ilyen egyáltalán, hogy néplélektan? Mi az, hogy néplélektan? Komoly emberek mondták, nem akarok neveket mondani, meglepődnének ki mindenkitől. Mondták nagyon komolyan, nagyon hittel, és nagyon átélten. Aztán egy csomó dolog nem lét. Mi az, hogy finn, vagy a hun-magyar rock, meg hun származás, meg Csaba király, ezek mítoszok. Most teljesen mindegy, hogy most már mit bizonyítanak be tudományos módon, nagyon mind exaktabb módszerekkel, de ugye finnugrisztika, nagyon jól tudjuk, hogy milyen hatása volt, a halszagú rokonság, ahogy mondták, és nem létezik, ez se létezik. Akkor mi az, hogy lélek, meg a vallás a népi óbium, odáig megyünk vissza, ugye? Tehát semmifajta tudományos, mélyen szép hit, ami annyi megtartó erőnek, olyan sok szép, hősies tettnek volt a mozgatója a hit az emberekbe. Az, hogy azt mondta, hogy Isten nevébe, hazáért, előre, stb. Emberek 10 000-ei haltak meg így, szép, hősies, bátor, tisztességes halál. Mi ez?
a vallás a nép ópium elvtársak, és ezt egyáltalán nem csak a kommunisták mondták, vallották és terjesztették. Tehát tulajdonképpen egy általános tendencia a hősökön túl, hogy semmi nem létezik. És ezt az abszurditásig lehet fokozni, mert Fiala János említett, egy írótársunkra hivatkoztam, vagy egy másik írótársunkra, aki szintén a mi csoportunkban van, a Pozsonyi Ádám, az megalkotott egy Keskeny Károly nevű képzetbeli figurát, aki egy ősreakciós. És a Keskeny Károly azon kesereg, hogy mennek a zsúfolt buszon a haverjával, és azt mondja, te borzasztó, azt mondja, akármerre megyek, mindenhol azt mondják, hogy semmi se létezik. Nem létezik a rokonságunk, nem létezik a lelkünk, nem léteznek a hősei, de tele van a busz. Se a nyelv, és semmi se létezik, nincsen, az sincs, ugye az is mítosz. És az körbenéz, és tömött buszon van, azt mondja, borzalmas ez a magány, nem? Szóval tulajdonképpen itt érkezünk el az általánosításnak a vége felé kormányozva ahhoz a síkjára, hogy ez a tendencia, ez a törekvés, és most elérkezünk a mába és a politikához is, mindig azokat a politikai erőket meggyőződésem támogatja, mindig oda megy vissza, és mindig azoknak a hátszelében, vagy a hátsó udvarában mondjuk így tartózkodik, ami mindig a nemzeti jellegű erők ellen van. Teljesen mindegy, hogy azt a nemzeti erőt annak idején nemzeti szellemű Posgai féle vonalnak hívták, vagy MDF-nek, vagy Fidesznek, teljesen mindegy. Ez a fajta vonallal szemben mindig ez van a háttérben. Tehát nehogy azt higgyük, hogy most mondjuk így, hogy másik oldalt jelképező ideológia, vagy szellemi irányzat, ne ezt vallaná. Tehát ez jön lábra nekik. Tehát tulajdonképpen mindent eltagadni éppen a hatalom megszerzés és a tudat birtoklása szempontjából, hogy azok a megmanipulált tiszások, akik egyébként sajnos igen nagy számban vannak, látjuk, hogy hol, merre és hogyan, ott ugyanez a mechanizmus működik. Ez nem létezik. Illetve amennyire el kell hinni azt, hogy hát ezek lopnak, csalnak, hazudnak, mert az Orbán, nem sorolom, de emögött ugyanez a tendencia van. Ha bebeszéled valakinek azt, hogy nincs rokonod, nincsenek hőseid, te tulajdonképpen örülj, hogy élsz, hát ne marháskodj, és hidd el, hogy én mondom meg a tutit. Ennek következtében, hogy ez mit szolgál, ezt most a választások előtt alig egy hónap, nincs is egy hónap se, nagyon jól látjuk, egyről láthatjuk, tehát igenis van összefüggés. Az ellopott hőseink, mondjam így, hogy szellemi folyamatos törekvése és a politikum között, mert közvetve ez ennek a szolgáló lánya. Nem így gondolod? Hát szerintem neked meséltem már, de akkor itt röviden a vége felé haladva, hadd mondjam el, hogy nincs új a nap alatt, ez most meglepő. A Ezer reggel könyve című mondagyűjteményhez egy időn át kutattam a keleti hun birodalom történeteit, amelyről hosszú időn keresztül a történészek nem tudták, hogy tulajdonképpen ugyanaz a hun nép, amely később nyugat felé elindulván létrehozta Attila birodalmát. Ez gyakorlatilag a mai mongol-kínai határvidék, a Góbi-sivatag, tehát az a rész, ellenük építették a nagy falat, a kínai barátaink. Na most semmit nem tudnánk erről a keleti hun birodalomról, hogyha a kínaiak nem írják meg a történeteket. Egyébként zárójelbe jegyzem meg, mert összefügg azzal, amiről beszélünk, hogy a történeteinket hosszú időn keresztül az ellenségeink jegyezték le. Tekintettel arra, hogy a nomád lovas népek ugye szóbeli hagyományt és legfeljebb rovásírásos hagyományt őriztek, írásos emléke úgy a honfoglaló magyaroknak, mint a Attila hunjainak, és különösen a keleti hun birodalomnak az ellenségeiktől származik. Tehát Attiláról a görögök, a gótok, a nyugatrómaiak, germánok, a germán ugye, énekek őrizték meg azt, amit tudunk. És még az ellenségeink leírásaiból is kirajzolódik egy elképesztően izgalmas kép. Most a következőt szeretném ezzel kapcsolatban elmondani. Ez sok ezer éves történet. Ez Sima Qian nevű kínai birodalmi krónikás írt egy 240 könyvből álló munkát. Most ezek nem kódex vastagságú könyvek, viszonylag kevésbé terjedelmes alkotások, és a 240 könyv egyike a hunokról szól. Ugye tudni kell, hogy a hunokkal a kínai államok évszázadokig tartó háborúkat vívtak, és tulajdonképpen a mai Kína
kulturális értelemben legalább annyira hunok örököse, mint a korai kínai tartományoké. Az a helyzet, hogy viszont évszázadokig a rendkívül népes kínai királyságok nem tudtak mit kezdeni a hunokkal. Északról folyamatosan a hunok támadták őket, rablóhadjáratokat fosztogattak, és gyakorlatilag a uralmuk alatt tartották ezeket a széttagolt kínai tartományokat. Na most a kínaiak azért gazdagodtak, szépen kiépítettek egy birodalmat, ami egységesült. A legfőbb problémájuk az volt, hogy az északi lovas nomádokkal mit tudnak kezdeni. Először azt próbálták meg, hogy átvették a harccal, a háborúkkal kapcsolatos tudásukat. Létrehozták a lovasságot például. Ugye a kínaiak nem valami ősi lovas nép. Ellopták azokat a lovakat, és elkezdték tenyészteni. A kínai lovasság úgy öltözött, mint a hun lovasság, úgy íjászkodott, de mégse tudott úgy harcolni. Aztán átvették a nem tudom milyen szokásaikat, nem működött. És egy rendkívül kis létszámú hun törzszövetség folyamatosan tulajdonképpen legyőzte őket. És így évszázadok teltek el. Létrejött az első dinasztiájuk, a Qin dinasztia, ami elkezdte gyakorlatilag az egységes kínai birodalom alapjait letenni. De ott volt tőlük északra a fenyegető veszély, hogy nem fognak tudni birodalmat építeni, míg a hunok ott vannak. Mondom, ellenük építették a nagy falat, amit, mint tudjuk, egy viszonylag komoly építmény. Egyébként nem ért semmit. És volt, a Sima Qian írja a krónikában, egyetlen könyve valami a hunokról szól, a szövege kiragyog a többiből, dögunalom az összes, tehát végtelen, száraz, borzasztó. Az a kötete, amit a hunokról ír, az valami szinte lírai. Vélhetőleg azért, mert olyan hun krónikásokkal, regősökkel beszélt, akiktől átvett történeteket, és még ilyen áttételesen is kiragyog ebből a szövegkörnyezetből. És ő örökíti meg a következő történetet, nem tudjuk, hogy igaz-e, mert sok ezer év választ el ettől. A sztori szerint az első kínai császárok egyike végső kétségbeesésében, hogy nem tudnak a hunokkal mit kezdeni, elhatározta, hogy még nagyobb falat építenek. És volt egy tanácsadója, aki azt mondta, hogy semmi értelme nincs, a hunok úgyis át fognak törni a falon. És ez egyébként bármilyen furcsa megtörtént. És azt mondta, hogy a hunokat így nem lehet legyőzni. És hát joggal kérdezte a császár tőle, hogy jó, de akkor hogy lehet legyőzni a hunokat? És a tanácsadója, aki anyai ágon hun volt, a következő tanácsot adta a császárnak. Azt mondta, hogy hát nézzük, mit akarnak ezek a hunok. Jönnek a seregükkel, végigpusztítanak, nyilván elrabolják a nőket, elviszik a selymet, elviszik mindenért, az aranyat, mindent elvisznek. Hát akkor lehet, hogy az a megoldás, hogy adjuk oda nekik. Most a császárnak az első gondolata az volt, hogy most kéne lefejezni ezt a tanácsadót, tehát ilyen hülyeséget nem kell mondani. De azt mondta a tanácsadó, hogy hallgass meg, van ebben ráció. És elmondott egy tervet, amit arra azt mondta a császár, hogy jobbat ő se tud mondani. És a következő történt. Nézzék meg bennem a Sima Qian krónikájába. A kínaiak szépen egy békeküldöttséget küldtek akkori Tanzsunak, akit meglepő módon úgy hívtak, hogy Bátor. Ez egy ilyen magyar fülnek is elég ismeretlen név. Bátor Tanzsu, vagy Sanyu. Vittek 1000 nőt, rabszolganőt, hogy nem kell jönni fosztogatni, itt van. Vittek selymet, vittek kínai ruhákat, küldtek több száz kínai zenészt, hogy itt van, majd ők szórakoztatnak benneteket. Vittek bort. Minden, ami szemszájnak ingere vittek. Na most hát a hunokban azért volt némi természetes gyanakvás, és azt mondták, hogy ez gyanús. Úgyhogy először visszaküldték. Amíg Bátor Tanzsú élt, visszaküldte, hogy ez így nem sport. Tehát ha megszerezzük, akkor rendben van, de így nem. A fiai már nem voltak ennyire karakán gondolkodók, és úgy írja Sima Qian, hogy először a hun nők mondták azt a férjeknek, hogy ezek a ruhák nem olyan rosszak. Sokkal kényelmesebb ez a selyem, mint ez a bőr, amit lássuk be, kényelmetlen.
Az a helyzet, hogy a következő történt. Elkezdtek selyemruhát viselni. Először a nők, de aztán a férfiak is. Aztán a következő szállítmánnyal érkező kínai zenészek, hát addig játszották a zenéiket még ugye a fülőben. És hát ugye megint küldtek 1000 rabszolganőt, akiket hát végülis, ha itt van, Istenem, mi baj lehet, gyermeket nemzettek ezeknek a kínai. De már korábban is, tehát akiket ők elraboltak a kínai területen, gyermeket nemzettek nekik. Na most az történt, hogy azok a kínai nők, akik a hunoknak gyermeket szültek, nyilvánvaló, hogy egyetlen nyelvre tudták megtanítani a gyerekeket, amit ismertek a kínai nyelvre. 2 generációba telt, 2 generációba. Míg az így felnövő hunok már selyemruhába jártak. Kínai zenét hallgattak. Ugye korábban minden nomád népnek az volt az alapvetése, minden férfinak 7 felmenője nevét tudni kellett. Kik voltak, hol harcoltak, milyen hőstettet hajtottak végre. 2 nemzedék alatt elfelejtették. Ez úgy hangzik, mint egy példabeszéd, de megtörtént. Felnőttek olyan generációk, amelyek már nem akartak a kínaiak ellen harcolni, mert a szívükben már részben kínaiak lettek. És kiváltak a hun birodalomból, és szépen a kínai császár alattvalóivá váltak. És nem hallgattak onnan, már nem a regősök énekét hallgatták, hanem azt a zenét. Már azokat a verseket tudták csak értelmezni, ami kínaiul szólt. Nem tudták a 7 ősük nevét felsorolni, mert igazából szívükben már nem számított fontosnak. De hát nem ez történik mindig. Tehát, hogy tulajdonképpen minden népnek nem csak a hősökről van szó, az egy dolog. A nyelvről van szó, az identitásról van szó, arról, hogy kik vagyunk, és mik vagyunk. Na most gondolj bele, ha ez sok ezer évvel ezelőtt ilyen hatékony, az más kérdés, hogy aztán felnőtt egy nemzedék, aki azt mondta, hogy akkor most mindenkit kiírtunk, aki nem tudja a 7 őse nevét, és a hun nemzet ketté szakadt. És gyakorlatilag az északi kínai tartomány, ez a Dél-Mongólia, nem tudom mi a hivatalos neve ma, teljesen mindegy. Külső-Mongólia. Gyakorlatilag genetikai értelemben ők sokkal inkább hunok, mint kínaiak. Összekeveredett a nép. De akinek megszűnt az identitása, az a nomád nemzet, a nomád nép volt. Akik úgy gondolták, hogy ők nem kérnek ebből, azok elindultak nyugatra. És sok-sok év vándorlás után ezeknek a leszármazottai lépték át az Attila folyót, és Attila ezeknek a királya volt. Megkeresték azt a hazát, amit az ős hazájuknak tartottak. Döbbenetes Sima Csien krónikája. Mert benne van minden, ami azóta is a civilizációk harcában zajlik. Teljes mértékben, teljesen vegytisztán ott van, és az is ott van, hogy milyen pokoli belháborúkat okozott ez. Akik maradni akartak, akik békét akartak Kínával, és azok, akik azt mondták, hogy ha mi letelepszünk a falon belül, és kínai zenét hallgatunk, és kínai ruhába járunk, akkor kínaiak leszünk. De mi nem azok vagyunk. És ők mentek el, ők kerestek új hazát maguknak. Egyébként csak zárójelben jegyzem meg, hogy én azért hiszek a legendákban és a nemzet emlékezetében élő mítoszokban, mert rendre kiderül, hogy van alapja. Ugye évtizedekig a történészeink, és bocsánat, rövidre fogom, a történészeink azt súlykolták, hogy ez a hun-magyar rokonság, ez hülyesség, ezt felejtsük el, ez mese. Ugye ezen nőttünk fel. Úgyhogy amikor a archeogenetikai kutatások révén, ugye a 3. Bélának vannak meg a csontmaradványai, amiből a férfi Y-kromoszóma, ami hála Istennek szögegyenesen, ugye eltéveszthetetlenül visszavezethető. Hol vezetnek a genetikai nyomok? Baktriába, ami a keleti hun birodalomnak az egyik tartománya. Pont. Ez nem azt jelenti, hogy mi mindannyian hunok leszármazottai vagyunk, de az Árpád dinasztia egészen biztos. Vagy most az Abák, az Aba család, ugyanúgy a hun fejedelmi család. Nagyon jelentős részei ennek. Tehát nyilván. Igen. Tehát, hogy azért a legendákban mindig van valami, és azt gondolom, hogy amit ezért érdemes valahogy ragaszkodni hozzá. Utolsó gondolat, ami mindig nagy fejtörést okoz, rengeteg vitát okoz, hogy vajon a régi történeteket, az örökségünket milyen módon tudjuk a fiatal nemzedékeknek átadni.
Ez a nagy kérdés. Igen, hát említetted a harc elemét, tehát azt, hogy időről időre, hogy azt mondták, hogy aki nem tudja a hét előtt nevét, azt francba. Tulajdonképpen ez is a történelemnek az örök léte, mert ha megnézzük azt, hogy például időről időre ez ellen a nagyon tudatos, mondjuk így most ezt a példát felhasználva, kínai zálni akaró, elnézést a rossz szóképzését, tehát aki ilyen módon kínaiasítani akar, tulajdonképpen ez ellen mindig van lázadás egy idő után. Emlékezzünk vissza, amikor boldogult emlékezető Fekete Gyula bátyánk kikelt a kultúrmocsok ellen, ami nyilvánvaló volt, hogy egy idegen kultúrának, egy nyugatról behozott tingli-tangli dolognak, Sóri Sándor ezt úgy írta meg, hogy a reggeli ricsaj, ami árad a rádióból, egyetlen egy magyar zene nincs. A rádiónak a reggeli műsora valamikor a 70-es években volt, egy nagyon jó eszét írt erről Csóri Sándor. Gyakorlatilag azt írta meg másképp, amit Fekete Gyula kultúrbocsoknak nevezett, tehát az a fajta, a kínai zene ebben az esetben, tehát annak a megfelelője, ami már teljes mértékben fölváltotta a mi ősi zenénket, akár csak nyomokban őrző népzenét, de akár még a jócskán elfajzott, de legalább némileg magyar népzenei elemeket is tartalmazó magyar jellegű zenét. Ebből az következik, hogy a harc, és ez a lényeg, állandósult. Tehát időről időre, és most érkezünk el igazán a mába, vannak lázadások, időről időre ez ellen a beolvasztani akaró, idegen kultúrát rád oktrojálni akaró, a hősöket leölni akaró, a tudatot megsemmisíteni akaró, a közösséget föllazítani akaró, az erkölcsöt, az istenhitet, mindent megsemmisíteni akaró törekvések és tendencia ellen időről időre lázadnak. Tehát ez a harc, ez egy olyan örökös, én legalábbis így gondolom, olyan örökös mozgást tételez föl, hogy gyakorlatilag most az úgynevezett választási harcos, mondok egy ilyen szélsőséges példát, az tulajdonképpen ennek egyfajta lecsapódása aktualizáltan és politizáltan, de tulajdonképpen ez a harc örök. Most akkor azt mondták, hogy régen ugye a népiek meg az urbánusok harcoltak ugye a mi területünkön az irodalomba. Pont Fekete Gyula volt, aki megmondta, hogy nem arról van szó, hogy a népiek meg az urbánusok harca, ez az élet pártján állók, meg a pusztulás pártján állóknak a harca. Ha nagyon leegyszerűsítem, még azt is lehet mondani, hogy akkor ilyen alapon egy kicsit nem a romantikusoknak volt igazuk? Hogy akkor kik harcolnak? Vagy hogyan van ez? Hát most elérkezünk a legmaibb mába, mert nem azért van, mert mit tudom én, nekem nem tetszik az egyébként tényleg ellenszenves Magyar Péternek a pofája, de nem erről van szó, hanem hogy ki mit képvisel, tehát tulajdonképpen ez a fajta, a harc az ilyen szempontból örök eleme a történelmünknek, a kínai példázattól gyakorlatilag a Fekete Gyula féle kultúrmocsokig és tovább, mert mindig ez történik, folyamatos ez a harc, nem? Ebbe élünk, folyamatos. Most érkezünk a mába, most érkezünk el a jelenbe. Persze, csak mindig két gondolat ütközik, haza és haladás. Tehát miközben ragaszkodni kell a lényekhez, a múltunk velejéhez, közben változunk. És most, ha ennél a példánál maradunk, Attila hunjai már nem biztos, hogy minden emlékét őrizték ennek a régi hun birodalomnak. A lényegét őrizték, és ez a mentalitásuk volt, szerintem. Napokban volt ünnepel 50 éves a Kecskeméti Táncegyüttes. Ez egy nagyon hagyományos néptánccal foglalkozó együttes. És beszélgettem ott a hozzáértőkkel, és akkor mondták, hogy amit mi ősi magyar táncmotívumnak gondolunk, hogy az hogy állt össze. Hogy a zenénk, a pentaton. Tehát az ázsiai örökségünk tagadhatatlanul megvan, de az út során egy csomó dolog hozzájött. Tehát ezt mindig fontosnak tartom elmondani, hogy nem az a cél, hogy azt és csak azt megőrizni, mert nem fogjuk tudni a gyerekeinknek azon a módon átadni. Változzon, meg a világ is változik, de a lényegnek kell megmaradnia, meg ahhoz a ragaszkodáshoz, nem tudom máshogy fogalmazni, a 7 ős. Hogy annak idején a gyerekeim feladata volt az iskolában, mondták, hogy csináljanak ilyen családfát, tehát hogy kik voltak a nagyszülők. És az derült ki, hogy a legtöbb gyerek a nagyszülők nevébe se biztos. A dédszülőket már nagy részük nem tudta. És ha belegondolunk, hogy itt kezdődik a dolog, nem a Árpádok család genetikai állományával, hanem ott kezdődik a dolog, hogy a saját családi hagyományunkat hogy őrizzük.
Tudjuk, ki volt a nagyapánk, mit csinált? Őrizzük az emlékét? A dédapánkról tudjuk, hol van eltemetve? És azért örülök annak, hogy például a modern polgári kultúrában a családfakutatás, ugye ez régen ilyen nemesi hóbort volt. Pont annyi őse van egy jobbágy származású embernek, mint egy főnemes. Pontosan ugyanannyi. És érdemes megnézni. És én mindig azt mondom, hogy amikor egy történelmi korszakról beszélünk, egy történelmi regényről, legyen az a Hunyadi, vagy bármi, Anjouk, teljesen mindegy. Abban az a bámulatos, és az az igazán izgalmas, hogy ez nem csak egy történet. Abban a korszakban, ami felmenőink ott voltak. Vagy tudunk róla, vagy nem. És én azt gondolom, hogy itt kezd az ember bevonódni. Én akkor döbbentem erre rá, ugye én kecskeméti vagyok, és amikor először láttam, van egy plakát, amit 1848-ban nyomtattak ki, amikor Kossuth Lajos beszédet mondott a főtéren, és hát Kecskemétről nagyon sok önkéntes csatlakozott a honvédsereghez is, meg a nemzetőrséghez is. És tulajdonképpen egy muzeológus kollégám hozta a kinyomtatott plakátok, az van ráírva, hogy a nemzetőrséghez csatlakozott kecskeméti honfitársaink névsora. ABC sorrendben. És az első név Bán János Gazdafi. És hát mondom, te jó ég, lehet, hogy rokon. És nyilván utána néz az ember, és az. És abban a pillanatban 1848 mást jelent, mert tudom, hogy ott volt ő. Nem sokat tudok róla, nyilván ki lehet pár dolgot kutatni, de tudom, hogy fontosnak tartotta a Kossuth Lajos beszéde után, hogy csatlakozzon. És szerintem ezek is az építőkövei az emlékezetnek, és nyilván, hogy amit mondasz, az így van. Tehát ez egy folyamatos küzdelem, folyamatos harc, ugyanakkor folyamatos megújulás is. És igazából nem idegenkedek attól, hogy ez a megújulás ez megtört. A lényeg maradjon meg, és a mentalitás maradjon meg. Szerintem ez a legfontosabb. Hát tisztelt Hölgyeim és Uram, én azzal a végső gondolattal fejezem be, és köszönöm meg Bámornak, hogy itt volt velünk, hogy ez a végszó, ez csak annyival egészülhet ki, leges-leges legvégső mondatként, hogy Vörösmarty írta Liszt Ferenchez írott költeményében, hogy a zene kardot ránt, hát a múlt is kardot ránt. És ez a múlt kardrántása, ez itt van velünk, a múlt kardot ránt, a harc folytatódik, ha úgy tetszik, csapataink harcban állnak. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük. Polgári Monitor. Érték a felszínben.